Nagy szeretettel üdvözöl mindenkit a Kettős Kereszt Ketten Főzünk csatorna. A mai videónkban túrós sajtos vendégváró rudacskákat készítünk. Nagyon kevés hozzávaló szükséges hozzá, és igazság szerint még vendég sem feltétlenül kell. A másik előnye pedig, hogy nagyon gyorsan elkészül. Amire szükségünk lesz, az 25 deka liszt, 25 deka túró és 25 deka margarin, valamint kb. Ugyanennyi sajt, egy tojás és az ízesítéshez só. Megszokásból átszitáljuk a negyed kiló lisztet, de ha nincs leszitálva, akkor sem történik semmi. Nem melegítjük, mint amikor élesztős keltésztát csináltunk, hiszen a tészta úgyis visszakerül majd a hűtőbe. Érdekesség, hogy sem élesztő, sem pedig sütőpor nem kell bele. Margarinból is negyed kiló kerül bele, ezt már korábban kivettük, tehát jelenleg szobahőmérsékletű. Ezt a margarint kockákra vágva adagoljuk az előkészített liszthez. Mint említettem, a harmadik fő alapanyagból, a túróból is 25 deka fog majd kelleni, de először megízesítjük sóval. Egy jó teáskanál kerül bele, vagy még mehet egy kicsi, aki sósan szereti, tegyen bele 2. Ezt követően belemorzsoljuk tehát a 25 deka túrót, majd miután ezt összedolgoztuk, a gombóc utána a hűtőbe fog kerülni. 1-1-1 arányban használjuk fel a 3 fő hozzávalót, tehát amennyi liszt, ugyanannyi margarin és ugyanannyi túró fog kelleni. Mi 25 dekát használtunk mindenből, és ebből készült aztán 2 sütőtepsinyi mennyiségű rákcsa. Aki fél kilót használ mindenből, az arra számítson, hogy 4 sütőtepsinyi rudacskát fog majd kapni a végén. A margarin a kéz melegétől fel fogja lágyítani egy kicsit a tésztát, és azért, hogy jól tudjunk vele dolgozni később, ez alatt a nyújtást értem, vissza fog kelleni majd hűteni. A túrót még jobban szétmorzsoljuk, és ahogy a margarin lágyul a kezünk között, úgy kezd majd szépen összeállni a tészta, így a gyúrás közben. Ehhez azért kell majd egy pár perc, meglátjuk nem sokára, hogy mennyi. Érdemes ezt a folyamatot egy nagyobb edényben elvégezni, a miénket például lavórnak árulták, de mi erre a célra szoktuk mindig felhasználni. Érdemes azért a gyúrással iparkodni, hiszen minél inkább lágyul a margarin a kézmelegtől, annál jobban tapad a tészta, és annál nehezebb vele bánni. Nálunk maga a gyúrási folyamat egy jó 5-6 percet vett igénybe, és azt teljes intenzitással végeztük. Illetve hát Judit végezte, hiszen a tésztakészítésnek ő a mestere. A cél az lesz, hogy egy szép, egységes állagú, homogén tésztát kapjunk. Amikor eljutunk arra a szintre, hogy már sem a kezünkhöz, sem a tálhoz nem ragadt tészta, tehát a kezünk és a tál is ki van tisztítva, akkor tudjuk, hogy elértük a kívánt eredményt. Mint látható, ez meg is történt. Gyúrás közben csak úgy repült az idő, nem is foglalkoztunk vele, hogy lemérjük, utólag a videó nyers változatában aztán lemértem, 5,5 percig volt kezelve ez a tészta. Mint látható, ez most nem annyira ruganyos, mint a korábbi videóinkban látottak, hiszen nem kelt tésztáról van szó. Meg is mutatjuk, milyen lett a végeredmény. Aki figyelmesen megnézi, észreveheti benne az aprócska túró szemcséket. Ekkora lett tehát az elkészült tészta, ezt most 2 egyforma darabra vágjuk, ketté osztjuk. Mint látható, mind a kettő egy jó 2 maroknyi, jól megtermett zsemlére emlékeztető adag lett. Ezeket külön-külön be fogjuk csomagolni egy folpakba, és ezek aztán bekerülnek majd a hűtőbe pihenni, kb. 1 órára, de ha 1,5 óra lesz belőle, az sem probléma. Miután kikerültek a hűtőből, egy tapadásmentesre lisztezett deszkán el is kezdődhet a nyújtás. 2 részletben fognak majd bekerülni a sütőbe, tehát miközben az első adag sül, közben foglalkozhatunk majd a második adaggal. Vékonyra nyújtjuk ezt most,
de a sütőben meg fog azért dagadni, tehát nem marad ez ilyen vékonyka. Látjátok, még az újnyi vastagságot sem éri el. A kinyújtott tésztákat ezek után lekenjük tojással, mert így jobban ragad rá majd a sajt. A sajt, amit most frissiben reszeltünk le, nem túl korán, hogy ne álljon össze. A hozzávalók ismertetésénél egy 4 kilós sajttömböt láthattatok, de természetesen nem reszeltük le az összeset, 15, maximum 20 deka elég, ízlés szerint. Ezt a reszelt sajtot aztán megpróbáljuk minél egyenletesebben eloszlatni a tészta tetején. Most jöhet a rudacskák formára vágása, ezt késsel is lehet, vagy egy arra alkalmas eszközzel. 2 dologra figyeljünk közben, lisztezzük a vágóeszköz, hogy ne tapadjon, és gyorsan csináljuk határozott mozdulatokkal. Ha ne adj Isten közben felpöndörödik, semmi probléma, visszaigazítjuk, és nem szükséges a mértani pontosság, hiszen kicsi a valószínűsége annak, hogy ezt a vendégek látni fogják. 200 fokra előmelegített sütőbe kerülnek bele a rudacskák, itt az első adag, itt pedig már a második adag látható. Nálunk adagonként 18 perc alatt megsült az egész, fél időben nagyjából 10 percnél így néznek ki, látjátok milyen szépen lüktetnek? 18 perc elteltével pedig még szebbek, és ami fontos, nagyon finomak. Azért is nevezik őket vendégváró falatkáknak, mert a vendégeknek bizony várniuk kell majd, amíg leszaladunk a cukrászdába, hogy nekik is jusson valami harapnivaló. Tényleg csak azt tartott sokáig, amíg a hűtőben pihennek, sem a begyúrás, sem a sülés nem volt egy elviselhetetlenül hosszú idő. Mint ahogyan az sem lesz hosszú idő, amíg ez az egész elfogy. Ha tetszett a videó, ne feledkezzetek meg arról a bizonyos felfelé mutató hüvelykujjról, de érdemes megnyomni a feliratkozás gombot is, ha nem akartok lemaradni a tartalmainkról. Jó étvágyat és ne feledjétek, ketten főzni jó! Sziasztok!